Mi ez itt? És mégis hogy kerül ide? Miért van egy Montenegró méretű random terület Lengyelország és Litvánia között? Ez itt Kaliningrád, amit 1946 előtt Königsbergnek hívtak. De ahhoz, hogy megértsük az előbb feltett kérdéseket, kicsit vissza kell utaznunk az időben. Egészen a távoli középkorig, amikor megalapult a Teuton lovagrend, avagy a német lovagrend. A Szentföldön alapították, de miután onnan kiűzték őket, a keresztes háborúk során a közel-keletről Közép- és Kelet-Európa felé irányult tekintetük. Először Magyarország fogadta be őket a 13. században, ahol különféle kiváltságokat is kaptak. Második András magyar király Dél-Erdélyi területeket adományozott számukra. 1224-ben a német lovagrend kikiáltotta függetlenségét Magyarországtól, és megpróbáltak önálló államot alapítani Erdély területén. Ez nem igazán sikerült, mert a magyar katonák kiszorították őket az országból, ahonnan Moldovába, majd Lengyelországba menekültek. Pár évvel később Lengyelország északi részén és a mai Kalinyingrád orosz exkláviának területén alapítottak államot. Itt alapult meg a híres német város Königsberg is 1255-ben. A német lovagrend állama több mint 200 évig létezett függetlenként, ami alatt elfoglalta a porosz törzseket, és a mai Észtország, valamint Lengyelország területeit is fennhatóság alá vonta. 1466-tól Lengyelország hűbérese lett, majd 1525-ben jött létre a porosz hercegség, ami ekkor még továbbra is lengyel vazallus volt. Végül 1657-ben vált teljesen függetlenné. A 17. századtól egyre több német területre tett szert, egyesült Brandenburggal, és 1701-ben létrejött a Porosz Királyság. Mária Terézia idején Poroszország megszerezte Sziléziát a Habsburg Birodalomtól. Ez egy rendkívül fejlett gazdasággal rendelkező terület volt, fontos stratégiai fekvéssel, mely megalapozta Poroszország nagyhatalmi státuszát Európában. 1772-ben Poroszország, Oroszország és Ausztria megkezdték Lengyelország felosztását, mely 3 részből állt, és 1795-re Lengyelország teljesen megszűnt létezni. 1864-ben a dán háború során Poroszország és Ausztria megszerezte Schleswiget és Holsteint Dániától. 1866-ban a porosz-osztrák háború vagy a 7 hetes háború alatt Poroszország megtámadja Ausztriát és Königgrätznél legyőzi. A békekötés után Schleswig és Holstein teljes területe Poroszországé lett, valamint Poroszország megalapította az Észak-német konfederációt Ausztria nélkül. És ez miért volt fontos? A korban Ausztria és Poroszország egymás riválisai voltak, és mindkét állam saját maga akarta megszervezni a német egységet, ahol saját vezetésével egyesíti a német államokat. Poroszország célja a kis német egység megalapítása volt, Ausztria nélkül, míg Ausztria a nagy német egységet támogatta. Veresége után Ausztria kikerült a német ügyekből. De mi történik közben Európában? Van egy Franciaország, ahol éppen most harmadik Napóleon az uralkodó, aki az eredeti Napóleon Bonaparte-nak az unokaöccse, és felvette a harmadik Napóleon nevet, és így francia királycsászár akármi is lett belőle. Na most ő újra nagyjá akarja tenni Franciaországot, viszont ez a Napóleon harmadik, úgy értem, aki most van 1870-71 környékén, ő egyáltalán nem olyan jó stratéga, és nem olyan jó vezető, mint az eredeti első Napóleon. Na de mi is a lényeg? Itt van ez a Franciaország, ahol harmadik Napóleon van, aki úgy néz ki, mint Richelieu és Petőfi Sándornak a szabi gyereke, de ez egy másik kérdés. A lényeg az, hogy Franciaország veszélyeztetve érzi magát az Észak-német konfederációtól, ami egy kifejezetten erős, kezdetleges államnak néz ki. Ezért Franciaország 1870-71-es porosz-francia háború során megtámadja az Észak-német konfederációt, hogy győzelmet arasson. Azonban az Észak-német konfederáció sokkal erősebbnek bizonyul, mint azt a harmadik Napóleon gondolta, és ekközben a dél-német államokkal is egyesül az Észak-német konfederáció, és egységesen legyőzik Franciaországot. Valamint a szedáni csata során harmadik Napóleon fogságba esik. 1871-ben kikiáltják a német császárságot, a német fejedelmek Versailles-ban, a francia királyok palotájában német császárrá koronázzák első Vilmos porosz királyt, így létrejön a német birodalom, a Deutsches Kaiserreich, Poroszország vezette német egységvel. De még mindig nem tudjuk, hogy hogyan kapja meg Oroszország ezt a területet. De nyugi. Most már tényleg mindjárt ott vagyunk, és választ találunk a kérdésünkre. Ugorjunk kicsit előre is az időben, egészen 1914-ig,
amikor kitör az első világháború. Most én nagyon hosszú nem akarok beszélni az első világháborúról, egy külön videót lehetne csinálni. A lényeg az, hogy konkrétan elveszti ugye Németország és a központi hatalmak az első világháborút. Amit érdekes lesz számunkra, az az, hogy az első világháború után a Versailles szerződés követően Németország különböző területeket veszített el. Dánia megszerezte Észak-Schleswiget, és ám bár az Antant hatalmak azt akarták, hogy egész Schleswig-Holstein tartományokat megkapja Dánia, ez Dánia nem akarta, mert túl sok német került volna Dánia fennhatóság alá, ami a demográfiai viszonyokat eléggé megrendítette volna, ezért inkább csak a főleg dán területeket foglalta el Dánia, amit jelen helyzetben Észak-Schleswig volt. Belgium is kapott kisebb német területeket, emellett Franciaország visszafoglalta Elsass-Lothringiát, vagy Elsass-Lothringent, vagy Elsass-Lorraine-t, attól függ, hogy milyen nyelven hívjuk. Az újonnan létrejött Lengyelország megkapta Kelet-Sziléziát, Pózent és a Danzigi folyosót. Emellett érdekes kérdés Danzignak a kérdése, Danzig városa, vagy Gdansk lengyelül, ahogy ma is hívják. Ez egy ilyen félfüggetlen állam volt, nem tartozott se Lengyelországhoz, se Németországhoz, viszont a tengeri kijáratát azt Lengyelországnak biztosítani kellett. 1919-ben jött létre, és a térképen lilával jelöltem. Emellett Litvánia megkapta még Memelt, ami Észak-Kelet-Poroszországnak volt a része még előzőleg. 1919 után létrejött a Weimári köztársaság, és Németország azon kapta magát, hogy jelentős területeket vesztett, Lengyelország az konkrétan ketté szakította az országot. Az 1930-as évek elején színre lép az osztrák festő, aki meg akarja reformálni Németországot és visszaszerezni elvesztett német területeket, emellett egyesíteni az összes külhoni németet egy ország alatt. A két világháború között a harmadik birodalom az Anschlusszal egyesítette országát Ausztriával. A Müncheni Egyezmény következtképp megszerezte a Szudéta-vidéket Csehszlovákiától, ahol főképp németek laktak. Így több mint 3 millió további német került a birodalom fennhatósága alá. Csehszlovákia végleges felosztásakor egész Csehországot elfoglalta, valamint létrehozta a független szlovák államot. Ez időtájt kapta vissza Magyarország a felvidék déli részét, valamint Kárpátalját. Németország visszakövetelte a litvánoktól Memelt, amit meg is kapott. A következő lépés a Danzigi folyosó visszaszerzése volt a lengyelektől. Az említett korridor azért volt patthelyzet, mert ha Németország nem szerzi vissza, abban az esetben Kelet-Poroszország továbbra is elszakadva marad az ország többi részétől. Azonban, ha a lengyelek feladják a folyosót, abban az esetben elveszítik minden tengeri kijáratukat és kikötőjüket. Lengyelország megtagadta a terület átadását, és kitört a második világháború. A második világháború után Németország elvesztette a két világháború között szerzett területeit, valamint a második világháború alatt szerzett területeit is. Továbbá további területeket is vesztett. A megmaradt ország amerikai, szovjet, brit és francia megszállás alá került, majd létrejött Nyugat- és Kelet-Németország, avagy NSK és NDK. Nyugat-Németország kapitalista lett, Kelet-Németország pedig szovjet bábállammá vált. El is érkeztünk az alapkérdéshez, ami felmerült a videó elején. Hogy hogyan kapta meg Oroszország Königsberget, avagy Kaliningrádot? Ahogyan a térképen is láthatjuk, Lengyelország további jelentős területeket kapott. De akkor térjünk is vissza kicsit Kelet-Poroszországhoz, mely már alapból el volt szakadva területileg Németországtól a két világháború között. A második világháború előtt nagy részt német lakossága volt a tartománynak, azonban a szovjet megszállás követően a lakosság 95%-a vagy menekülésre kényszerült, vagy a szovjet csapatok áldozatává vált. Pontosabban 3 részre osztották. A déli részét Lengyelország kapta meg, az északi részét pedig a Szovjetunió, azon belül pedig Oroszország. Memel pedig visszakerült a Litván SSR-hez, ami ekkor már a Szovjetunió része volt. Königsberget 1946-ban átnevezték Kaliningrádra. Az ott maradt németeket 1945 és 48 között teljesen kitelepítették etnikai tisztogatás keretében. 1945-ig nagyjából 300 000 német élt a régióban, 1950-re a németek száma közel nullára csökkent, azonban 250 000 orosz telepítettek helyükre. A 80-as években a helyi orosz populáció elérte a 800 000 főt is. Az utcaneveket megváltoztatták, a német feliratokat, templomokat, épületeket elpusztították vagy szovjet célokra hasznosították. A város kulturális emlékezetét gyakorlatilag lenullázták, mintha sosem lett volna német. Mikor 1991-ben a Szovjetunió szétesett, az egész Baltikum és Fehér Oroszország is függetlenné vált.
így már nem volt többé határos az anyaországgal. Voltak olyan ötletek a 90-es években, hogy esetleg újra csatlakozhatna Németországhoz, de az újonnan egyesült Németország ettől tartózkodott. Ma közel 1 millió a tartomány lakossága és nagyrészt orosz anyanyelvű. Csak Lengyelországgal és Litvániával határos. És miért nem csatlakozott egyikhez sem? Nos, stratégiailag Oroszország egyik legfontosabb területe, szóval nem is nagyon volt erre lehetőség, másrészt pedig egyik ország demográfiájának sem tenne jót, hogyha egy 1 milliós orosz oblaszt csatlakozna hozzá manapság. Ha szeretnél még hasonló tartalmakat látni, hatalmas segítség lenne, ha tudnál támogatni egy like és feliratkozással. Örömmel fogadok minden kommentet, legyen az pozitív vagy negatív kritika, és a kommenteléssel is segítitek az algoritmust. Köszönöm, hogy végignézted a videómat, sziasztok!